Ismerkedjünk meg Klárival. Klári 85 éves, és bent van egy idősek otthonában. Mielőtt bekerült, hát nem volt könnyű élete. 3 műszakban dolgozott egy kórházban nővérként, és egyedül nevelte fel a 3 gyerekét. Úgyhogy bőven volt stressz az életében, anyagilag is, érzelmileg is, munkaügyileg is, és a 3 műszak önmagában is ugye épp elég stresszt okozott a testének, mert hát felborult az alvásritmusa. És hát Klári ezt a stresszt bizony időnként egy-egy itallal oldotta, de leginkább cigarettával évtizedek óta dohányzik. Úgyhogy Klári 80 éves korára hát meglehetősen komoly egészségkárosodásokat szenvedett. Klári napja úgy néz ki, hogy reggel bemegy hozzá a gondozója, ugye bent van már az idősek otthonában, és akkor Klári ül az ágyon, és így teljesen magába van roskadva, teljesen depressziós, rosszkedvű, semmiféle segítséget nem fogad el. Menj ki a szobából, mondja a gondozónak, aki tényleg ki is megy, majd 4 óra múlva visszajön, és egy teljesen másik Klárit talál, aki immár bement a fürdőszobába, el is kezdte a zuhanyzást, úgyhogy a gondozójának csak ilyen megfigyelői szerep. Picit kell csak segíteni Klárinak a tisztálkodásban. Klári a zuhanyzás után visszamegy a szobába, megint rossz kedve lesz, megint elküldi a gondozót, gondozó el. Klári pedig, miután elkészült, magára zárja a szobajtót, senkivel nem hajlandó tárgyalni, és utána pedig kimegy a közösségi térbe. És azt látja, hogy hát mindenki olyan, amilyen. És ettől így megvilágosodik. És egyszer csak eszébe jut, hogy Úristen, én is ilyen leszek egyszer. Sírva fakad, és oda megy a gondozójához, és sírva kérdezi, hogy tényleg én is egyszer ilyen leszek. És akkor a gondozó áll, hogy Úristen, most mit mondjak? Hát végül is a válasz az lenne, hogy hát már ilyen vagy. Na de hát nem mondhatom ezt neki, mert nyilván nem, úgyhogy gondozó finoman elvonja Klári figyelmét, és azt mondja neki, hogy gyere nézzük meg, hogy áll a 10 órai. Klári ettől el is felejtette az iménti nagy érzelmi kitörését, és utána egyszer csak bevillan neki, hogy lopnak tőle. Fogja magát, és bemegy a másik embernek a szobájába, és annak a másik embernek a szobájából elkezd kipakolni. Üresen találta a szobát, másik ember valahol a közösségi térben teázgat mondjuk, és elkezdi a másiknak a fiókját kipakolni. Jön a gondozó, és akkor nagyon szeretné a gondozó azt kérdezni, hogy Klári, mi az Isten csinálsz? Hát ez nem a te szobád, és aztán elvontatni onnan erőnek erejével, de nem ezt teszi, hanem finoman ismét csak kivonja Klárit abból az adott helyzetből, de Klári már nagyon mérges, ragaszkodik ahhoz, hogy tőle lopnak, már megint nem találja a harisnyáját, és gondozó kezét ellöki magától. Délután Klárihoz megérkeznek a látogatói, a család, akikkel először is Klári nagyon mogorva, aztán megint fordul a hangulata, felismeri a családot, rájön, hogy ez egy kellemes látogatás, és utána pedig zokog, amikor a család elmegy. És ez így megy vég nélkül. Klári a depresszió és a nagyon jó hangulat, a nagyon mogorva és a nagyon kedves hölgy, a teljesen magába roskadás és az élénk agy, aki meglátja, hogy mi a helyzete bizonyos pillanatokra, és akkor ettől sokkot kap. És hát hozzájönnek még a halucinációi, a téveszméi, hogy lopnak tőle, hogy a 20 éve meghalt férjét, aki pilóta volt, várja, mert pontosan tudja, hogy a pilóta férje az ma este fog érkezni egy hosszabb külföldi tartózkodás után, és így tovább. Klári tehát az abszolút érzelmi és viselkedésbeli szélsőségek között mozog. Egy napon belül is, egy héten belül is, meg úgy egyáltalán. Utána ez az állapot stagnálódik, és utána megint esik egyet, amikor a szélsőséges megnyilvánulások még szélsőségesebbek lesznek, és ennek se vége, se hossza. Ez volt a fő ok, hogy Klárit a család betette az intézménybe, mert ezeket a nagy érzelmi megnyilvánulásokat, amik egyébként teljesen előrejelezhetetlenek, és nagyjából semmi közük a valósághoz, egyszerűen nem bírták tovább. És Klárit betették egy intézménybe,
és hát látogatják, amikor tudják, néha ilyen a látogatás, néha olyan. Mi történik Klárival? Klári tehát 85 éves, és vaszkuláris demens. A vaszkuláris szó az azt jelenti, hogy érrendszeri. A vaszkuláris demencia az a második leggyakoribb demencia típus, az első, a demencia sztár, az az Alzheimer-kór, ez egy külön videó témája, de a vaszkuláris demencia is nagyon gyakran előfordul, de alapvetően más az oka és a lefolyása is, mint az Alzheimernek. Ezek a hatalmas érzelmi kilengések, Klári mindenféle személyiséget felvillantó viselkedése, ez abból adódik, hogy a vaszkuláris demencia az agyi érhálózat leromlásával van kapcsolatban. Hogyha így kinyitnánk az agyunkat, és egy zsinórba így kihúznánk a benne lévő érrendszert, akkor jól figyelj, 600 km lenne. Tehát ez a 600 km, ez be van ide zsúfolva ebbe a 1,5 kilós agyvelőbe, tehát nagyon-nagyon sűrű az agyi érhálózat, és ahhoz, hogy ez jól működjön, ahhoz mindenféle oxigénre van szüksége, tápanyagra van szüksége, és nyilván mindenféle másra. És ez egy nagyon érzékeny jószág, ez az agyi érhálózat. Úgyhogy az elején, amikor azt mondtam, hogy Klári bizony az életének a stresszét cigarettával csillapította, meg időnként egy kis piával is, akkor ott a cigaretta szerepe az rendkívül nagy, mert hogyha valaki évtizedeken keresztül rendszeresen, napi szinten dohányzik, akkor ez teljesen biztos, hogy az agyi érhálózatára hatással lesz, tehát le fogja rontani. Azt kell tudni a vaszkuláris demenciáról, hogy tehát mindig ér eredetű, és természetesen nincs elválasztva a testünknek a többi érhálózatától, tehát ami az érrendszer, a testben lévő érrendszert károsítja, mondjuk a dohányzás, meg a stressz, meg az elhízás, meg mindenféle ilyen életmódbeli tényezők, az az agynak az érellátását is károsítja. Tehát ha valakinek állandóan magas a vérnyomása például, ha rengeteget dohányzik, ha állandó stressz alatt van, ezek mind hatással vannak az érhálózatra, és egyszer csak szinte biztosan a vaszkuláris demencia megjelenése előtt történni fog egy stroke. És általában jellemző, hogy a vaszkuláris demencia a stroke kapcsán alakul ki. Sokszor történik az, hogy a stroke-ból felépül az illető egy ilyen élhető életig, de a vaszkuláris demencia, tehát az agyban lévő változások, azok pedig megmaradnak. Ez tehát, amit a vaszkuláris demenciáról tudnod kell. És akkor nézzük meg, hogy mi a lefolyása, illetve mire számíthatsz, hogyha ezt a diagnózist kaptad az ilyen elég érzelmileg megterhelő előzmények után, mint amit most Kláriról elmeséltem. A vaszkuláris demencia a diagnózis, hogyha a kezedben van, akkor arra kell számítanod, hogy a túlélési idő az viszonylag rövid, olyan 5-6 év, rövidebb, mint az Alzheimer-kór esetében. És ez alatt a betegségnek a változása az olyan, mintha egy ilyen lépcső lenne. Tehát először így ilyen stagnál, tehát leromlik a betegség, meg volt a stressz, és akkor utána úgy marad egy darabig. És akkor Klári ezen a szinten, ahol most van a kezem, tehát ezen a vízszintesen, ezen belül ilyen szélsőséges. Utána egyet romlik, az viszonylag hirtelen, és akkor ez a lépcsőfok, ez lejjebb kerül egyel, akkor már előrébb haladt a betegség. Például még szélsőségesebbek a megnyilvánulásai, még többet halucinál, vagy még további téveszméi vannak, mert hogy az életére törnek, lopnak tőle is. A 20 éve halott férjem is majd hazajön, és ezeket még fokozza, és még gyakrabban mondja. Utána megint történik egy esés, és megint egy ilyen lejjebbi lépcsőfokra kerülünk. Az Alzheimerrel ellentétben, ami sokkal inkább egy ilyen lejtőszerű romlás, a vaszkuláris demencia az ilyen lépcsőzetes. Ez azért van, mert a vaszkuláris demenciára jellemző az, hogy a betegség lefolyása alatt az agynak vannak ilyen mini-sztrókjai. A mini-sztrókokat általában nem is érzékeli az illető, hanem ezek ilyen mini-sztrókok az agyban, tehát ilyen mini elzáródások,
és akkor általában azután van a romlás. Tehát van egy stagnálás, mini-stroke, romlás. Megint stagnál azon a szinten, megint mini-stroke, romlás. A szélsőséges megnyilvánulások pedig szintén az agyi érhálózatnak ezzel a pulzálásával, vagy ilyen végülis rossz működésével vannak, hogy nem egyenletesen áramlik a vér az agyban, hanem hol jobban áramlik, hol elzáródik, hol kevésbé áramlik, és ezek okozzák ezeket a szélsőséges tüneteket. Azt még elmondom, hogy egyébként olyan is van, hogy Alzheimer-kórral kombinálódik, tehát nem csak az érhálózat, hanem az ideg kapcsolatok is sérülnek. Ezt úgy hívják, hogy kevert demencia, mert ez demencia ez egy ilyen nagy általános elnevezés, ami alá jó sokféle állapot besorolható, és ebből az Alzheimer és a vaszkuláris demencia az, ami a leggyakoribb, de ezek még így kombinálódhatnak is egymással. Tehát ezek a kilátásait, hogyha ez a diagnózis, hogy körülbelül 5-6 év a túlélés, de ez nyilván csak egy ilyen irányszám, minden egyet más. A szélsőséges megnyilvánulásokra abszolút számíthatsz, nagy érzelmi kilengésekre. Számíthatsz arra, hogy egy darabig stagnál, aztán megint lejjebb megy, megint stagnál, megint lejjebb megy, és hát körülbelül ez a vaszkuláris demencia. Amit még érdemes róla tudni, az az, hogy ezt a demencia típust lehet a legjobban megelőzni életmóddal. Nyilván Klárinak már mindegy, mert hogyha kialakult már, és ráadásul ilyen előre haladott állapotban is van, akkor tulajdonképpen már sok tennivaló nincs, csak az, hogy a hétköznapokat valahogy elviselhetővé tegyük neki is, meg a környezetnek is. De a vaszkuláris demencia az nagyon, nagyon jól megelőzhető életmóddal. Hiszen ha az érrendszeredet rendben tartod, tehát ha magas vérnyomásod van, akkor mindenképpen foglalkozol vele, tehát szeded rá a gyógyszert. Ha dohányzol, akkor abba hagyod. Ha nem sportolsz, akkor elkezdesz valamit mozogni, tehát azért, hogy folyjon a vér, és kapjon oxigént az érhálózatod. Akkor nagyon sokat tettél már a vaszkuláris demencia megelőzése érdekében. Ezek mind külön videó témája lesz, de most így a nagy kép megértése érdekében én azt gondolom, hogy amilyen riasztó ez a betegség, olyan nagy kapaszkodót kínál az, hogy egyébként meg amíg nincs ott, addig meg lehet előzni, nagyon sokat lehet tenni életmóddal. Még egyszer, vérnyomás, dohányzás és mozgás, ez mind azért, hogy az ereid rendben legyenek. Úgyhogy hát én remélem, hogy egy kicsit jobban megértetted most ezt a kórképet, és hogyha ez áll a diagnózisodon, családtagod diagnózisán, akkor körülbelül be tudod lőni azt, hogy mire számíthatsz. Úgyhogy én ebben a reményben köszönök el, és hamarosan jelentkezem a következő demencia videóval. Sziasztok!